Szóval nézzük meg a 2-es és a B részét ennek az 5-ös feladatnak. Itt ezt a B részt. Ugye házi is az volt, itt az A volt a házi, aztán megcsináljátok. Állítsuk növekvő sorrendben a következő hatványok a szorzatokat. Hát egy kicsit gyakoroljuk a hatványozást, ki fogjuk számolni az értékeket. Ugye 2 a harmadikon az annyit jelent, hogy 2x2, és ez mennyi lesz, hogyha ezt összeszorozzuk, ez 8, ugye? Van a 3 a másodikon, az mit jelent? Az 3x3, ez pedig 9. Utána itt van az, hogy -2 a harmadikon. Azt a múlt órán tisztáztuk, hogyha negatív számot páratlan kitevőre emelünk, milyen lesz az előjele. -2-szer, -2-szer, -2, az előjele az negatív lesz, ugye, és 8. Azért, mert mínuszszor mínusz az plusz, pluszszor mínusz az pedig mínusz. Nézzük, azt mondja, hogy -3 a másodikon, ez pedig -3-szor -3, ami pedig 9. Tehát tulajdonképpen, hogyha növekvő sorrendbe kell állítani, akkor ugye ez az első, akkor ez a második, és hát a másik 2 az pedig egyenlő, ugye? Tehát az 3 a másodikon, az egyenlő a -3 a másodikonnal. Hát így néz neki ez a feladat. Na most próbáljuk meg kiszámolni a következő feladatot is. Nem feltétlenül muszáj ezt kiszámolni, de azért, hogy közben gyakoroljuk a hatványozást, tehát számolás nélkül is meg lehet ezt csinálni, de azért, hogy gyakoroljuk a hatványozást, kérném szépen, hogy számoljuk már ki a Cecilből az elsőt, jó? Tehát 2-ször 3 a harmadikon. Melyik műveletet fogjuk elvégezni? Először elvégezzük a hatványozást, utána a szorzást. Na kezdjünk hozzá, próbáljuk megcsinálni, jó? Aki kész van, az szóljon, hogy kész van. Kész vagyok. Készen vagyok. Jó, okés. És mi jött ki az eredményül? Mi jött ki? Mondjuk, gyerekek. 54. 54, ugye, mert Igen, 54. 2-ször 27, ugye az 54. Nagyon jó. Kinek jött ki ez? Nekem. Jó. Nekem. Ugye, van ilyen kézfeltevés ebbe. Hogyha valakinek azt mondja, hogy okés, akkor felteheti a kezét nyugodtan. Azt hiszem, valahol van ilyen igen, Zsajke már fel is tette. Jó, tehát ez lenne az, és akkor nem fogunk itt begerjedni. Na, Na nézzük meg a következőt. 2-szer 3 a harmadikon. Jó, tessék akkor ezt is megcsinálni. Legyen a társaság. Na kész vagyunk, gyerekek? Kész? Igen. Okés, látom, hogy csomóan jelentkeznek. És akkor ez azt jelenti, hogy 2-ször, ugye 3-39-szer, ez mennyi lesz? 20. Ja, várjál, bocsánat, ez a másik feladat van már. Ja, ez is 27, ez egyenlő 54. Ugye, tehát ugyanazt az eredményt fogjuk kapni, hiába itt ezt zárójelbe tettük, az eredmény ez nem fog változni. Nézzük meg a következőnél. Ez 2-ször 3,
az mennyi lesz? Ezt hogy csinálnál meg a következőt? Hát a harmadikon. 6 a harmadikon, nagyon jó, és akkor számoljuk ki, hogy mennyi. Ugye az 6x6x6, mondjunk egy eredményt, gyerekek, jó? 36x6. Ugye már 6x6 az 36, szorozva 6-tal, az ott 30x6 az 180. Ezt közben számoljuk ki ezt, gyerekek, jó? 216. Így van, 216. Ez kincső volt? Budai kincső? Nem, én voltam Zsejke. A zsejke volt, bocsánat. Itt a hangokat nem tudom így megkülönböztetni. Az 216. Nagyszerű, jó van. Okés. A következőnél számoljuk ki gyorsan az eredményt, ez szinte fejbe is ki lehet. 2 a harmadikon az mennyi lesz, gyerekek? 8. 8, és akkor 8x3 pedig. Mondjuk, Hanna nyugodtan. 8x3 az mennyi? 24. 24, így van, de azért amikor kérdezek tőletek, nyugodtan válaszoljatok, jó? Nyugodtan válaszoljatok. Na, nézzük a következő feladatsort. Azt mondja, hogy el kell dönteni a következőről, hogy igaz-e vagy hamis. Gyorsan leírjátok, és mellé írtok egy H betűt, vagy egy I betűt, jó? Tehát, hogy ez igaz-e vagy hamis. És amikor beszélgetünk róla, akkor kérném szépen, hogy válaszoljatok rá. Meg vagyunk? Gyerünk, Kincső. Kincső, mondja az első, igaza vagy hamis? Hamis. Hamis, így van. Mert az ugye mennyi lenne? Az 10 lenne. 16, ugye? 16. Jó, Zsejke, mondja a következő, igaz vagy hamis? Hamis. Bármely szám nulladik hatványa. Írtunk egy ilyen szabályt? Igen. És az mi? Az Nézzük. 1. Hát akkor ez igaz vagy hamis? Igaz. Igaz. Hát igaz bizony, bármely szám nulladik hatvány egy. Következő, Hanna. Ez igaz. Hát persze, hogy igaz. Hát 3x3 az 9. Jó. Zoé? Igaz. Igaz. Hát egyértelmű, ugye? Mert egyszer egy az ugye egy lesz. Tehát az egyet önmagával akárhányszor megszorozzuk, mindig egyet ad. Jó. Következő, számoljuk ki az értékét. Jó, itt azt kell megcsinálni. De gyorsan pörögjünk fel, gyerekek. Itt fejbe kell számolni, oda kell írni egy eredményt, kész, ennyi. Tehát nem kell vele sokat foglalkozni. Leírod az eredményt és kész. Szinte fejbe meg lehet oldani ezt a feladatot már azért 7-be. Mi az első? Aki tudja, mondja. 14. 14. Azt mondja, hogy ugye 8 meg
Mennyi a 3 a Rossz, második? bocsánat. 8 meg mennyi? 17. Tehát 8 meg 9, ugye, és az 17. Jó. Következő. Zoe, mondjad, légy szíves. Az első az 10. Az elsőt már tisztáztuk, hogy 17. Látjátok, amit én írok, ugye? Ja, hogy már úgy az Ja, a első. B-re B-nél. Hát 5 a másodikon, az mit 5 jelent? a másodikon. Az 5-ször 5. Hát az hogy lenne 10? Nem 2x5, 5x5. Az mennyi akkor? 25. Hát bizony 25. Szorozva, szorozva, Szorozva 2-vel. hát akkor az mennyi? Gyorsan. Az 50. Hát 50, ennyi, csak pörögjünk már gyerekek, hát olyan lassan megyünk, hogy nem igaz. Na nézzük meg. Zsejke, mondja a következőt. 10 a másodikon, Az 100. 100, ból, 100. ból 4 a másodikon, Az 16. és az mennyi? Az 100-ból 16. 184. 100-ból 16. Az 84. Az 84. Így 80. Így van. Gyerekek, nagyon lassan megy ez, nagyon lassan dolgoztok, kicsit húzzunk bele, jó? Na nézzük, a következő is egyszerű lesz. Fölírjuk hatványalakba, és utána kiszámítjuk az értékét. Aki elkészült, az fotózza már le és gyorsan lökje be a csoportba, oké? Ez nagyon egyszerű, papíron leírod, felírod hatványalakba és kiszámolod az értékét, lefotózod és benyomod a csoportba, és utána fogom látni, hát ha úgy akkor gyorsabbak vagytok, jó? Mondhatnék olyat is, hogy aki leggyorsabb, az kap egy 5-ös, de még azt nem mondom. Csak ezt a feladatot? Csak ezt a 3-at, így van. Csak ezt. Na már Zsejke kész is. Csak ezt. És számítsuk ki az Kész vagyok, de nem tudom berakni. számítsuk ki az értéket. Oké, aki nem tudja, nem baj. Csak számítsuk ki az értéket is. Ez a kincső feladata. Tessék összehasonlítani. Annyi, hogy egy egyenlőségjelet kihagy a kincsé. Jó, de amúgy a feladat maga az tökéletes. Okés, rendben van. Ez az enyém. Ez ki úr? Bocsánat, akkor rosszul néztem. Várjál. Ja, Zoé, vagy igen, Zoé. Ja, ott van a kincsőjé, megnézem, az is. Az is jó, a kincsőjé. Csak ő nem számította ki az értékeket. Gyerekek, számíts ki, tehát Zoé ő szépen kiszámította, kincső átküldte, de ő nem... Tessék kiszámítani, arra van írva a feladat. Azt nézzük meg. Aki nem tudja átküldeni, az nem baj, akkor nem tudja, csak ellenőrizze azért le. Jó, hogy jó ez. Na, Zsejke is küldött egyet. Igen, így van. Azt mondja, hogy 3, 27, 25. Oké, és rendben van. Jó. Küldöm a következő feladatot. Nézzük meg, hogy melyik nagyobb, jó? Hát itt ki kell számolni az értéket, és szépen
beírni közzéjük egy relációját, hogy 4 a harmadikon, vagy 3 a negyediken, jó? És akkor ezt is át lehet nyugodtan küldeni, ha végeztetek. Na, figyeljünk ide, ugye 4 a harmadikon, így 16-4 az 64, 21, 81, ugye akkor egyértelműen ugye ez a nagyobb, illetve 32 és 25, ott pedig kérem szépen a illetve itt kijött neked, hogy 32, akkor pont fordítva, tehát 32 a nagyobb, ugye? 25 a kisebb, tehát ezt eltévesztetted, Zoe. A másik az jó. Tehát pont, jól számoltad ki, csak pont fordítva írtad le a relációjelet. Jó? Hallod? Zoe? Igen. Igen, tehát eltévesztetted, pont fordítva. Akinek ellenőrizzétek már le, és hogy akinek jó, akkor az nyugodtan jelezze nekem egy készfeltartással. Jó? Na. Akkor menjünk vissza még erre a tankönyv feladataira. Szövegből tessék kérem szépen leírni a számmal ezeket a kifejezéseket. Írjuk fel és számítsuk ki, jó? Tehát írjuk fel és számítsuk ki a kifejezések. Azt mondja, hogy 3 a négyzeten, 5 a köbön, 7 a harmadikon, 10 a negyediken. Tehát szépen leírod, hogy 3 a négyzeten, ugye az 9, és így tovább, jó? Meg fogja mindenki kapni ezt a videónak a linkjét, és ti megnézhetitek szépen tovább, tehát át lehet nézni. Kicsit meg fogom várni, tehát nem 45 perces lesz ez a videó, hanem ettől rövidebb, hogy mikor ti dolgoztok, azokat úgy kivágom, amikor én várok arra, hogy megcsináljátok a megoldást, én akkor azt kivágom nyilván, hogy ne húzzuk azzal az időt a videóval, jó? Tehát maga csak az lesz, mikor itt a digitális táblán munka folyik. Hol jártok, hanyadiknál, gyerekek? A C-nél. C-nél. Jó, akkor körülbelül a D-ig csináljuk meg. Eddig a D-ig, és akkor leellenőrizzük, jó? És akkor arra kérek, akit megszólítok, az legyen szíves, mondja, hogy írta föl. Vagy pedig az is jó, hogyha inkább átkülditek, akkor vizuálisan látom is, hogy jól van-e fölírva, mert ugye a mondjuk az csak egy dolog. Na, kész vagyunk körülbelül, küldjük nyugodtan, gyerekek, aki kész van. Hát nézzük meg akkor. 5 a harmadikon. Ugye a köv az azt jelenti, hogy a harmadikon, és az ugye 5x5x5, és mennyi lesz itt az eredmény, gyerekek? 25x5, ugye mert 5 a másodikon az 25,
És 25-ször 5 az mennyi? Hello? Zoe? 125. 125, bizony. 7 a harmadikon. 7 a harmadikon az mennyi? 49-szer 7. Ugye? 343. 343. Helyes. 10 a negyediken. Az mennyi? 10.000. 10.000. Nagyon jó. Na nézzük, tegyük tisztába egy kicsit a 10 hatványait, gyerekek. 10 a nulladikon az mennyi? Nyugodtan lehet most beszélgetni, mondani nekem az első. 1. Nagyon jó. 10 az elsőn az mennyi? 10. 10. Ugye? 10 a másodikon. 100. 100. 10 a harmadikon. 1000. 1000. Helyes. Tehát annyi nullát írunk az egyes után, ami a kitevőben található. Már 10 esetében. 10 a negyediken. 10.000. 10.000, helyes. 10 az ötödiken. 100.000. 100.000, ugye ide már 5 nulla megy, és 10 a hatodikon, eddig most elég elmenni. Az mennyi lesz? 1 millió. 1 millió, tehát 6 nullát írunk. Látod? Tehát a tized nagyon tized nagyon könnyű hatványozni, ugye? Mert annyi nullát írunk mindig az egyes után, amennyi a kitevőben van. Ha pozitív kitevőről van szó, ezt még most csak zárójelben jegyzem meg, negatív kitevőnél majd más lesz egy kicsit a szituáció. Jó? Tehát ez így néz ki ez a hatványozás. Jó? Már ez a 10-nek a hatványozása. Nézzünk meg egy szöveges feladatot. Így búcsúzóul. Próbáljuk meg ezt ugye elolvasni. Egy fehér és egy piros dobókockával dobunk. A fehér dobókockával dobott szám legyen a hatvány alapja, a piros pedig a hatvány kitevője. Melyik az így felírható legkisebb és legnagyobb hatvány? Na gyerünk! Ez nagyon egyszerű. Dobókockával dobunk, és a fehér dobókocka dobozszám alapja, a piros pedig a kitevő. És akkor én most felteszem ezt a kérdést, és ilyen, aki tudja, az azonnal mondhatja nekem. Melyik a legkisebb? Az így kapható lehető legkisebb szám. Nem igaz, hogy nem tudjátok. Ne szégyellősködjetek. Melyik lesz a legkisebb? Ha mennyi alapot dobunk, meg mennyi kitevőt. Dobókockán, ugye 1-től 6-ig vannak a számok. Na melyik lesz a legkisebb? 1. 1. A hanyadikon? 1. 1. 1 az első. Ez a legkisebb, gyerekek, tehát bátrabban. Ez a legkisebb. Melyik lesz a dobókockán a legnagyobb? 6 a hatodikon. 6 a hatodikon, na végre. Melyik szám nagyobb? Az 5 a hatodikon, vagy 6 az ötödiken? Hát ugye ez akár egy számológép segítségével is gyorsan ki lehet számolni, számoljuk ki. És akkor már is megmondjuk, hogy melyik, jó?
5 a hatodikon számológép segítségével számoljuk. Ugye Az 5 a hatodikon. az ennyi, és akkor 6 az 5-en. Én most közből felírom az eredményt. Oké, az pedig ennyi lesz, tehát egyértelmű, hogy az 5 a hatodikon. Na, hányféle hatványt kaphatunk eredményül? Na, hányfélét? Ugye a pirossal, és az alapot, ugye az fehérrel dobjuk, az hányféle lehet, gyerekek? 6. 6. Tehát dobhatunk 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os. És akkor az a kérdésem, hogy hányféle hatványt kaphatunk. Ugye már megvan az, hogy az alapunk az 6 féle lehet. Na, az 1-es alapnál hányféle kitevő lehet? 6. 6. Tehát itt ugye 6 féle. Na, gondolkozzunk el, akkor mi a megoldás. Igen, lehet 1-es, 2-es, 3-as, 4-es. Na, akkor eredményül hányfélét kaphatunk? Az 1-esnél van 6. Összesen hányféle hatványt kaphatunk eredményül? Bátran, bátran. Mindegyiknél 6-ot. Akkor az mennyi lesz, gyerek? Mondja maga, aki? 36. 36, ki volt? 36. 36. Zseki. Zsejke, jó, úgy jól hallottam. Na, helyes, tehát 36 féle hatványt kaphatunk eredményül. Na, oké, gyerekek, már ennyi volt. És akkor én ezt megvágom egy kicsit, és akkor felteszem ide a csoportba, vagy lehet, hogy privátban nektek elküldöm. Ezt a csatornámon nem találjátok meg, mert ez privát lesz, csak nyilván akinek megosztom, azok láthatják ezt a videót, jó? Na, további kellemes hétvégét, gyerekek! Sziasztok, minden jót! Köszönjük szépen, viszlát! Yes, hello!